Nem tudom, ez hogy működik. Ez nagyon menő. Itt van Bendegúz. Hello, hello. Hatalmas ez a gép. A gépre. Jelenleg fél egy van. És ez nagyon menő amúgy. De egy családban ülök benne. Jobb oldalon van a gyerek, bal oldalon az anyuka, de semmi baj. És próbáltam egy olyan helyet választani, ahol lesz ablak, vagyis hát azért ültem a középső oszlopból ide, erre. Hát nem jött össze. Nincs ablak, úgyhogy ez ennyi. Mindegy. Már most 10 perc, mert van párna, és van pléd is, úgyhogy nagyon tetszik eddig, de aztán lehet, hogy 9 óra múlva nem ezt fogom hozni. Az első adakkaját. Hát érdekes. Szóval vaj, meg valami zsemle. Ez valami meleg kaja, mindjárt kibontom. Gyümölcs és zöldség. Még csak másfél órájára. Még 7 óra vissza legalább, vagy 8. Úgyhogy most meg kéne próbálnom aludni egy kicsit. Szóval most alszok. Újabb adakkaját. Kávét is. Kicsit félek tőle. Kaptam hozzá cukrot, meg ilyen nagyon menő, szerintem ez szóval ilyen por, nem tudom, mi a neve, de tejpor, vagy valami hasonló, szóval most megkóstolom. Úgy annyira nem rossz, mint amennyire gondoltam, hogy rossz, szóval egészen ilyen. Hát, még szerintem másfél óra is leszállok. Amúgy egész jól vagyok, és amúgy nem tűnt ilyen hosszú, szóval ez egy jó hely. Bejutottunk Kínába hivatalosan is. Igen, Kínába bejutottunk hivatalosan is. Kaptunk pecsétet is, úgyhogy innentől szabad a pálya. Most hány óra is van pontosan? Mert nem tudom annyira fejből. 4 óra 50 perc van. És kemény 4 órát aludtam a gépen kb. Összesen. Legalábbis a VUP azt írja, szóval ez egy hosszú és nehéz nap lesz. Most akkor én interjúolok, jó? Léci, minden vágyom. Jó volt az utazás? Nagyon. Túl sok helyen nem volt. Nem rám méretezték ezeket az utasszállítókat, úgy néz ki. Szarügy. Szarügy. Nagyon kommunista. Nincs otthon izére, lehet úgy, de komplet kinyitom sajtot. Eljöttünk állatkertbe. Már itt vagyunk Pekingbe és eljöttünk állatkertbe. Megyünk pandákat nézni, megint nagy örömére. Nézni, és vörös pandát fogunk lopni. Jó, nem amúgy nem, de igen. Az állatkert eddig nem olyan fancy. Nem mindegy. Nézzük a pandákat, hát azok fancy-bak lesznek. Süti a nap, így most már fél 10 körül, és kezd szép idő lenni. Itt van Bendegúz, és most éppen próbáljuk elhitetni magunkkal, hogy ez az állatkert, ez nagyon megérte. Hát, neked eddig sikerült? Hát, nekem se. De az előbb odajött... Igen, remélem, meg hogy tudok venni egy vörös pandás kulcstartót, ilyen kis plüss állatot. Olyat szeretnék, és az előbb amúgy odajött hozzám egy kislány, hogy csinálhatom velem egy képet, elég fura volt, de mindegy. Igazi hírességgel vagyunk dolgunk. Valószínűleg igen, persze. Lehet, hogy a csíkjaim miatt. Azok amúgy nagyot mennek. Ja, ennyi. Némi problémánk itt a tábláknak a megértésével. Szerencse, hogy felismerjük az állatokat, mert amúgy ezekből nem igazándiból jönnénk rá, hogy valójában mit is látunk.
Ilyen kis cuki. Nagyon aranyos. Hát igen. És igen. És most élőben is megnézzük, gyorsan. Igaz, hogy csak háttal van, de megnézzük. Milyen kis aranyos. Bejöttünk, hogy Giant Pandát lássunk, mert amúgy én hűmarodok a márkához. Igaz, hogy nem Leaf Panda, hanem Giant Panda, de a lényeg az ugyanaz. De amúgy elvileg ez itt a fő attraction. Szóval most meglátjuk, hogy tényleg olyan nagy száma, mint ahogy azt itt mindenki gondolja. Reméljük, hogy kinéz, hogy nem teresztenek semmit. Szép van a seggély, de hát háttal van. Anyás, itt vannak ilyen gőrizék. Ez de menő. Rengeteg ember van itt. Rengeteg sok. Nagyon sok. Mint a Mickey úgy az. És a panda nincs itt. És még fizetünk is érte. Igen. Fizettünk érte, és a panda nincs itt, mi meg itt vagyunk. Ülőházban is. Itt is nagyon sok ember van. Ez a teknős megszólított, mint a Harry Potterben, tudjátok, amikor a Harry, vagy nem, a Harrynek ez a most halt esője, nem tudom most a nevét, pedig nagy rajongója, átesik a hüllőházba, kopogott nekem, szóval átesik a hüllőházba a kígyóhoz. A Harry Potterben. Mozog! Nem mozog. Mozog! Nem vágod ezt a jelenetet? Hogy? Ezt nem ismeri a Harry Potter. Ez itt a mosó. Csak közben lőttem a vonatot, és elfelejtettem megnézni. Hűha! Meredek. Nagyon meredek. Végére. És még annak is följebb. A végtelen be itt tovább. Igen. Nagyon-nagyon meredek. És meg ilyen 3 Egy máz mi? Térdemig ér egy fok. Gondolom, amikor ezen végig kell futni, ha valahol mondjuk kötnek volna a hunok. Jó, ugye? Az. Ez nagyon-nagyon király. De nem tudjuk, hogy csinálták, Azt meg nem értjük, hogy miért csinálták, meg és hogy hogyan, és pontosabban hogy hordták ide, mert még végigmenni most is nehéz rajtam, hogy ide hordani, de meg van. pontosabban a miértjét ismerjük, azt, hogy minek kellett a hegyre még egy Azt falat nem értjük. építeni, Igen, az kérdéses. de ez nagyon király. Szóval jó, hogy ide építették, mert nagyon szép.
van. De én nem őket akartam. Kéne immák kis kávét. Hogy itt milyen? Zavarta. Nyári palotában. És ez valami csodálatos.
a mennyei templomnál vagyunk fönt. És ez nagyon szép ez a hely. Nagyon tetszik, és rengeteg a turista. És most... Ahogy szeretnél. Mint ha képet küldenének rólad. Arra valami balcsikat?